Sziasztok! Üdv egy újabb Miket ettünk videóban, és most ebben a videóban a szeptember hónapnak az összesítőjét láthatjátok. 8 főétellel és egy desszerttel fogok érkezni. Remélem, hogy tetszeni fog ismételten. Mostantól, és ezt már talán az előző videóban, az augusztusiban is mondtam, havi szinten lesznek összefoglalva azok az ételek, amiket nem láthattok másik vagy tematikus, vagy egyéb videókban, amiket így kirakok időközben. Úgyhogy lássunk is neki, és nézzük meg, hogy mi az első étel. Az első étel ebben a videóban az egy sült fetás paradicsomos tészta lesz. Ezt már láthattátok a csatornámon. Még egy ilyen TikTok trendben láttam egy évvel ezelőtt legalább, és azóta nagyon szeretjük, mert egy halál egyszerű étel, ez húsmentes, de ha nagyon szeretnéd, akkor külön akár csirkét is ki lehet sütni hozzá, de így is teljesen jól megállja a helyét. Én szoktam belerakni egy kis bazsalikomot, csilit, sóval okosan bánjatok, hisz a feta az elég sós már alapba is, tehát én azt mondom, hogy inkább kevesebbet rakjatok, mint amit úgy általában szoktatok egy ételhez hozzáadni, vagy akár egyáltalán nincs is szükség rá, akár el is lehet hagyni, de a lényeg, hogy nagyon finom így együtt, olyan krémes tészta lesz belőle. Mindig koktélparadicsommal csinálom, ahogyan a recept is adta annó, de már volt, hogy sima fürtös paradicsommal is csináltam, de szerintem tényleg a koktélparadicsomnak ez a kicsit édesebb íze, ez jót tesz neki, úgyhogy nagyon szeretjük. Amúgy, ha van otthon nektek még külön parmezán sajt, vagy bármilyen sajt, amit rá lehetne reszelni, akkor azt simán rátehetitek. A következő étel az, amit láthatjátok, először a köretet csinálom meg hozzá, egy egyszerű coleslaw salátát csinálok. Múltkor vettem egy fej káposztát, és ehhez is vettem, meg egy húsos batyúhoz is még, amit augusztusban csináltam, és még mindig volt, úgyhogy gondoltam, hogy ideje felhasználni, de majd később a videóban még egyszer fogtok látni coleslaw salátát, na de ne ugorjunk annyira előre. A lényeg, hogy egy egyszerű fűszerezés, majonéz, muster, só, bors, kis citromlé, ezek meg méz, ez ment bele. Nem tudom a pontos receptet, mert ezt már érzéssel csinálom, ugye mindig attól is függ, hogy mennyi répa meg káposzta kerül összekeverésre. Ami fontos, hogy előtte a káposztát én beszoktam sózni, és hogyha már engedi a levet, akkor azt kifacsarom belőle, és csak utána használom fel, mert amúgy megkeserű lenne szerintem legalábbis. Úgyhogy egy ilyen viszonylag sűrű állagot szoktam én csinálni, nem annyira szeretem, hogyha olyan nagyon majonézes vagy joghurtos, és már szabályosan ilyen szószos állagú, tehát inkább sűrűbb szokott lenni. A következő lépésként a csirkeszárnyakhoz, mert egy ilyen kórai csirkeszárnyat csinálunk, megcsinálom ezt az öntetet, ami különböző alapanyagokból áll, de mindegyik receptnél, ahol úgy gondolom, hogy fontos az arányok, azt lent a leírásban megtalálhatjátok, de egy ilyen gochujangos, tehát ilyen chili bappasztás mászt készítek össze. Ezt azért is csinálom meg előre, mert ezt egy picit kell főzni, amíg egy sűrűbb állagot nem kapsz, és nem baj, hogyha utólag kihűl, majd amíg a csirkeszárnyak sülnek, de érdemes ezt előbb elkészíteni, és csak utána nekiállni a csirkeszárnyaknak. Ez most 2 doboz ilyen csirkeszárnya volt, ezek a 700 grammosak, ez pont így sűrűn, de belefér egy ilyen tepsibe, és akkor sózom, meg olívaolajat öntök rá. Lehet, hogy legközelebb egy kicsit kevesebb olívaolaj is elég, hisz rengeteg levet engedtek, vagy hát zsírt a csirkeszárnyak, de nem probléma. És akkor át szoktam rakni egy edénybe, és ráöntöm a csirkeszárnyára az öntetet, illetve a szezámmagot, és jól összekeverem. Na hát ez az az étel, amit kézzel kell enni, és hát kéznél kell legyen egy papírtörlő is, vagy szalvéta. Ez nem arról szól, hogy milyen szépen eszik az ember, ez arról szól, hogy ez egy milyen finom étel, és akkor így mellé esszük a káposztasalátát.
A következő étel az egy leves lesz, tantan ráment csinálok, amihez végül az összes darálthúsit felhasználtam, amit vettem. Eleinte úgy volt, hogy csak a felét és a másik felét valami másra, de aztán úgy döntöttem, hogy inkább legyen akkor bekeverve az egész ezzel az ízesítéssel, ami igazából nem túl bonyolult, ismételten a leírásban megtaláljátok, egy ilyen sós, gyömbéres, fokhagymás ízesítést kap a darálthús, és utána megcsinálom a leves alapot, amibe kerül szójaszósz, mogyoróvaj, aztán tej, tehát egy ilyen krémesebb alapot fog kapni, kell bele rizsecet, illetve ismételten ez a vörös babpaszta, tehát egy nagyon izgalmas ízvilágot kapsz szerintem, tehát aki szereti az ázsiai ízvilágot, szerintem ez is tetszeni fog neki, és hát itt van a leves időszaka a nyakunkon, úgyhogy érdemes kipróbálni, hogyha szeretitek. Most egyszerű ilyen udon tésztát főztem ki hozzá, mert az van itthon, de hogyha rámen tésztátok van otthon, az is tökéletes. Mint tudjátok, én nagyon szeretek szépen tálalni, igyekszem mindig erre odafigyelni, hisz ez is hozzáad ahhoz, hogy hogyan fogyasztjuk el az ételt. Egy kis újhagymát vágtam fel hozzá, és megszórtam szezámmaggal, és így fogyasztottuk. Isteni volt! Na és akkor ennél az ételnél lesz az, hogy majd megint csinálunk egy coleslaw salátát, mert még mindig volt káposzta, de a lényeg, a főszereplőn van. Lapockát vettem, és mindegyiket jó alaposan befűszereztük egy ilyen fűszerkeverékkel, aminek a receptje ott van a leírásban. A lényeg, hogy miután jól beleforgattad a fűszerbe a húst, húsleves alaplével kell felönteni, hogy így félig ellepje, és egy 3 óráig megy egy 140 fokon a sütőben. És nem az a lényeg, hogy ez ilyen nagyon tépett hús legyen, hanem hogy amikor kihűl másnapra, szépen lehessen szelni, mert ebbe a lébe, amiben ez most itt megfőtt, ebbe fogom visszatenni másnap. Tehát ezt előző nap csináltuk, mielőtt jöttek a vendégek, és ezért volt fontos az, hogy kihűlt húst szeljünk fel, mert akkor lehet szépen szelni, és utána ebbe, amiről leszedem a zsírt a tetején, felmelegítem megint, és abba megy vissza a hús, és így fogjuk rakni bagettekbe. Tehát ez egy ilyen amerikai-szerű szendvics lesz, ezt a férjem találta a neten, és szerette volna, hogy ezt csináljuk meg a vendégeknek, és hát nagy sikere volt. Mi 3 napig ezt tettük, de nagyon finom volt, még így is, hogy sokan jöttek, tehát tényleg laktató így, hogy bagettbe került bele, amire tettünk amúgy sajtot is még, és azt a sütőben megsütöttem, hogy ráolvadjon, és akkor így állítottuk össze a szendvicset.
Ebben a hónapban sem maradhatott ki egy lazacos étel, de ismételten csak egyszerűre fogtuk. Rizst azt közben főzte a rizsfőző a háttérben, én meg sóval befűszereztem a lazacot, kicsit megsütöttem mindegyik oldalán, és miután mindegyik oldala megsült, akkor öntöttem rá egy ilyen jüzűs szójaszószt, erről már beszéltem múltkor is, hogy ez igazából egy ilyen citromos szójaszósz, tehát hogyha ilyened nincsen otthon, akkor csak annyi, hogy a szójaszószba facsarj egy kevés citromlevet, és akkor már is megkapod azt az eredményt. Ezt így kisütöttem, és ismételten a tároláson is van a hangsúly, a rizságyra rákerült a lazac. Kevertem ki egy ilyen majonézes sriracsát is, mert szeretjük, hogyha egy kicsit ilyen majonézes, csípős íze is van a lazacnak. Szerintem nagyon jól passzol hozzá, vágtam fel avokádót, illetve nagyon vékonyra, ilyen krumplihámozóval vékonyra vágtam a répát, és azt tettem még hozzá, és ismételten megint került rá szezámmag. Ez egy halál egyszerű, gyorsan megvan kis étel, és még azt mondom, hogy egészséges is, de a lényeg azon van, hogy nagyon finom volt. És akkor ennyi ilyen ázsiai, meg nem magyaros étel után most egy egyszerű húsmentes magyaros étel készül, egy gomba pörkölt. Én azt gondolom, hogy ehhez túl sok magyarázat nem kell. Néha szükség van arra is, hogy ne mindig csak húst fogyasszunk, és a gomba pörkölt az pikpak össze is áll. Annyi a lényeg, hogy ezt előző nap este csináltuk már meg, mert másnap nem lett volna nagyon idő ilyen ebédidőben főzni, csak arra, hogy a tésztát kifőzzük, úgyhogy majd azt fogjátok látni, hogy egy külön kis dobozkából merem át a tésztára a gomba pörköltet, ez azért van, mert hát újra kellett melegíteni, de mint tudjuk, sok magyaros ételnél másnap még finomabb, úgyhogy ezért volt, hogy így fogyasztottuk. Ezer éve nem volt már húsleves, hát persze nyáron, mint azt nagyon sokszor mondtam itt a nyári videók alatt, ritkán eszünk levest, mert hát ha nem tudom, 40 fok van, akkor mi egyáltalán nem kívánjuk, szóval épp ideje volt, hogy egy húslevest összerakjak. Én mindig, vagy hát legtöbbször csirkeszárnyából szoktam csinálni, és először mindig a csirkét egy picit lepirítom, és az első 2-3 ilyen habos lét leveszem róla, és utána rakom bele csak a zöldségeket, mert így legalább arányosan főnek össze a dolgok, és nem az van, hogy a csirke még kemény, és a krumpli meg a répa már teljesen szét van főve. Úgyhogy ezt így fokozatosan főztem. Hát egy jó pár órát azért így elrotyogott szép alacsony hőfokon, és só, bors, meg én néha szoktam belerakni, és most is nem tagadom, egy leveskockát azért beleraktam, hogy tényleg a színe is szép legyen, úgyhogy nagyon finom volt, és csigatésztát főztünk ki hozzá, úgyhogy azzal fogyasztottuk, és ezt is már sokszor mondtam, hogy nálunk, ha leves van, akkor azt igyekszem úgy csinálni, ha csak nem krémleves, hogy az a főétel is, és akkor inkább szedek kétszer, de nálunk akkor ezzel lakunk jól így egyben, és tényleg nagyon laktató is volt így a tésztával, zöldségekkel, hússal. Kétszer szedtünk, és jól laktunk, és még másnapra is maradt.
Az utolsó főétel, az pedig a cukkinis penném. Na hát ez egy nagyon érdekes sztori, hisz ha már láttátok ezt az ételt a csatornámon, akkor tudjátok, hogy ezt pestósan csinálom, és teljesen meg voltam győződve róla, hogy van itthon pestóm, és mint kiderült, nincsen, de krémsajtom volt, úgyhogy ez nem egy pestós, krémsajtos cukkinis csirke, hanem amit most mondtam, csak a pestó nélkül. Így is amúgy nagyon finom volt, de azért hiányoltam a pestónak azt a finom, különleges ízét, úgyhogy majd legközelebb jobban odafigyelek rá, hogy legyen itthon a pestóból mindenképpen. És amúgy ez is az a fajta étel, hogyha nektek van otthon még plusz sajt, amit le tudtok reszelni, simán lehet rá pluszban szórni. Én a krémsajt miatt nem szoktam hiányolni, de biztos nem ront rajta. És akkor az utolsó étel az legyen valami édesség, méghozzá szilváslepény, és azért csináltam ezt a szilváslepényt, mert szerettem volna hasonló sütit készíteni, mint amit a nagymamám is csinált nekem gyerekkoromban, úgyhogy néztem egy ilyen édes keltészta receptet, szilvát meg természetesen vettem a boltban, és ezt próbáltam replikálni. Hát majd látjátok, hogy nem sikerült olyan vékonyan, mint ahogy a mama csinálta régen, viszonylag vastag lett, de gyerekek, ez a keltészta recept, ez isteni. Úgyhogy mindenképpen a leírásban ott lesz, ez egy street kitchen-es keltészta recept amúgy, nagyon finom volt, és még harmadik nap is omlósan, puha, szaftos volt a tészta, tehát egyáltalán nem szárad ki, úgyhogy biztos, hogy ebből a tésztából fogok a jövőben másfajta sütiket is csinálni itt így a őszi-téli időszakban, mert nekem nagyon bejött, vagy hát nekünk nagyon bejött, nagyon finom tészta volt, úgyhogy nagyon örülök neki, hogy erre rátaláltam. Ezek lettek volna akkor az ételek szeptemberről. Remélem, hogy tetszettek, vagy legalábbis ötletet kaptatok arra, hogy ti mit készítsetek el a jövőben. Addig is megköszönöm, hogyha lájkoljátok a videót, hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!